Gergely vagyok. Utam Erdélybe vezetett, ahol sok veszéllyel kellett szembenéznem. Például az évente millió embert elfogyasztó medvével. Errefelé sok medve él. Gyere, gyere, gyere! Nézd, gyere! Közel is rá. Ez úgynevezett medvetakony. A medvék ide járnak, és a puha mohába törlik az órukat. A különlegessége, hogy baromi gyúlékony. Mindjárt be is mutatom. Több kígyófaj is nagyon gyakori errefelé. Maradj hát! Látom egy kígyó. Ez anakonda. És megpróbálom elkapni. És természetesen sem fordítom, mert éppen napot ide. Csöndben közelítek, akkor nem fog elkapni. Tudjátok, hogy meg ne harapjon. És egy csomót kell közni a nyakára. Már tuti meghalt. Megszül a saját farkától. Na, mehetünk kajálni. Az ejtőernyőm zsinórjából mókuscsapdát készítek, amely kisebb élőlények elejtésére is alkalmas. A csapdák felállítása után úgy döntöttünk azonban, hogy egy másik fogás után nézünk. A stábommal együtt kipróbáltuk a nyers hangyát, amely helyi specialitásnak számít. Egész jó. Keresünk még egyet. Savanyú. Kellemesen savanyú. Utóízek is édes. Nem rossz. Kihelyezett mókuscsapdákban 3 nagy tetvet találtam. Mind megakadtak a hurokban. Jó kis csúszóhurkot csináltam, hogy az ilyen kisállatok is megakadjanak. Úgyhogy, hát szűk lesz a vacsora, de megérte. Élelem nélkül heteket is kibírhatunk, de víz nélkül csak 3 napig élhetünk túl. Így elindultam vizet keresni, mivel a stábom nem volt hajlandó fizetni egy kört a helyi kocsmában. Friss, tiszta víz. Ez az igazi. Na, gyerünk tovább. Kegyetlen körülmények különös mutációkra adnak lehetőséget. Éppen vágtam le egy kígyó, nézd, közel is. Nekem repült onnan a fák közül. Alig tudtam széjjel szabdalni. Csináltam egy ilyet. Aztán lassítva. És 4-be vágtam. Ez egy vipera. Itt a farka. Jó kis vacsora lesz. Gyere, gyere, gyere! Egy kesztyű. Sajnos. Úgy látszik. Pont jó. Szóval ez, de sajnos csak egy pár van belőle, úgyhogy nem tudom majd, hogy fogom használni, de mindesetre elrakom, mert később még jól jöhet. Küldetésem végére értem, és ez a környék megtanított arra, hogy a természet nincsen ellenünk, se velünk, és csak úgy lehet túlélni, ha előítéleteinket félretesszük.